Heltai Jenő, szabadság. Tudd meg, szabad csak az, akit szó nem butít, fény nem vakít, se rang, se kincs nem veszteget meg. Aki nyíltan gyűlölhet, szerethet. A látszatot lenézi, s nem óvja. Nincs letagadni, titkolni valója. Tudd meg, szabad csak az, kinek ajkát hazugság nem fertőzi meg. Ki üres jelszókat nem visít, nem áltat, nem ígér, nem hamisít, nem alkuszik meg. Hű becsületéhez. Bátran kimondja, mit gondol, mit érez. Nem nézi azt, hogy tetszetős-e, sem azt, kinek ki volt, és volt-e őse. Nem bámul görnyetten a kutya bőrre, s embernek nézi azt is, aki pőre. Tudd meg, szabad csak az, aki, ha neve nincs is, mégis valaki. Vagy forró, vagy hideg, de sose langyos. Tüzet feleslegesen nem harangoz. Van mindene, ha nincs is semmije, mert nem szorul rá soha senkire. Nem áll szemébe húzott vaskalappal, mindig kevélyen szembenéz a nappal. Vállalja, mit jó társa vállal, és győzi szívvel, győzi vállal. Helyét megállja mindig, mindenütt, s többször cilógat, mint ahányszor üt. De megmutatja olykor, hogy van ökle. Szabad akar maradni, mindörökre. Szabadság. Ezt a megszentelt nevet könnyelműn ingyen ajkadra nevet. Tudd meg, szabad csak az, aki oly áhítattal mondja ki, mint Istenének szent nevét a jó pap. Szabad csak az, kit nem rettent a holnap. Ínség, veszély, kín meg nem tántorít, és lelki békjó többé nem szorít. Hiába őrzi porkoláb, lakat, az sose rab, ki lélekben szabad. Az akkor is, ha koldus, nincs telen, gazdag, hatalmas, meg bilincstelen. Ez nem ajándék. Ingyen ezt nem adják. Hol áldozat nincs, nincs szabadság. Ott van csupán, ahol szavát megértve meghalni tudnak, s élni mernek érte. De nem azért dúlt érte harc, hogy azt csináld, amit akarsz, hogy amiért más robotolt, magad javára letarold, mert szabadabb akarsz lenni másnál. A szabadság nem perzsavásár, nem a te árud. Milliók kincse az, mint a reménység, napsugár, tavasz, mint a virág, mely dús kejhét kitárva ráönti illatát a szomjazó világra, hogy abból jó testvéri jusson, minden embernek ugyanannyi jusson. Míg több jut egynek, s másnak kevesebb, nincs még szabadság, éget még a seb. Amíg te is csak másnál szabadabb vagy, te sem vagy még szabad. Te is csak gyáva rab vagy.